Hello, sziasztok! Itt a csöves vlog 8. része. Ez egy kicsit ezotérikus. Amikor kész a fakered, de még nincs rajta lak, akkor főleg, hogyha összecsináljuk és ilyen szép az idő, akkor vigyük el sétálni ki a természetbe, ha lehet. A műszer csak azért van nálam, hogy érezze a keret, hogy fontos. Fontos dolog ez. Be kell, hogy szívja magába a pozitív energiákat, mert ugye ebbe lesz a baromi drága csöves erősítőnk. Úgyhogy érdemes vele lelkileg foglalkozni, szeretgetni, mielőtt lakkozott, mert akkor az már mind benn marad. Aztán majd jön az elektronikus rész is, ígérem. Csak most nekem a fakeret a legnagyobb kihívás, meg a dobozolás. De lassan, amikor ezen majd most talán eljutok odáig ma, mert ugye most az összes furat, a trafóknak a helyei, és jaj, csak ne dobjam le, akkor összetörik, kezdődik előről. Az RC-ak, a banánok, az ilyet és a biztosíték helye fönt van. Szóval most egy csiszolás után jön rá az első lazúrozás, mert ennek színe is lesz, amúgy lakkoznám, és csiszolnám, és lakkoznám, és csiszolnám, szóval jön rá a lazúrozás, és amíg szárad, addig úgyse lehet hozzányúlni, addig lehet, hogy neki fogok állni a kapcsolás tervezésnek, az már egy érdekesebb dolog lesz, főleg amikor már jel is lesz benne, és jön a szkópolás, úgyhogy ne maradjatok le semmire, ez most ilyen igazi csak vlog lett, de azért szép helyekre tényleg vigyétek el az erősítő keretet. Ugye? Hogy így jó érzi magát, hogy lehullott falevelek között, meg ilyesmi. Na, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le semmiről. Csumi!